Dicsértessék Jézus Krisztus! Itt vagyok a Kelenföldi Szent Gellért templom gyönyörű kertjében, Szizenya szobor, és amiatt vagyok itt, mert Jézus azt ígérte nekem, hogy a tőle kapott üzenetekből végleg kiűzi a gonoszt. Ennek az a háttere, hogy én idén júniusban az Újtsd meg a Csodaért konferencián kaptam tőle egy adományt, az ismeretszava karizmát, ami által tőle kapok üzeneteket. Tehát nem csak tőle, hanem az angyaloktól is. És ez egy nagyon különleges ajándék, és tényleg az ő szavát hallom, és ő üzent nekem azért, hogy segítsek gyógyulásokban, megtérésekben. Kérte, hogy a Szent Atyának is vigyek egy levelet, ezt még sajnos nem tudtam megírni, mert tényleg beférkőzött a gonosz ebbe az üzenetekbe, és a bíboros atyának is adtam át egy levelet. Tehát kért is, hogy írjam le az ő üzeneteit, és emellett pedig, hogy gyógyulásokban és megtérésekben segítsen az embereket. És hát most emiatt vagyok itt, mert utána beférkőzött a gonosz az üzenetekbe, és nem tudtam úgy segíteni neki, ahogy szerettem volna, és ezek mind képi, mind beszéd, mind képi síkon is, és hát a szavakban is hallom, hogy ott van. És hát most 5 órakor lesz itt Szent Mise, és még 2 órakor lesz tűz és fény dicsőítő szentségimádás, és ezért jöttem ide most előtte a Szent Misére, erre az ígéretre. Nagyon szép itt ez a rész, és mindjárt magamat is meg fogom megmutatni, és tehát most mindjárt 5 óra lesz, és 5 órakor fog itt elkezdődni a Szent Mise, és nagyon szeretném újra ugatni a szenteket, ahogy ő azzal megbízott engem, és hát 2023. Október 23-a van ma, tehát a Nemzeti Ünnepünk napja, és hát ez volt az álmom, hogy úgy tudja még szolgálni, hogy ezt júniusban ezen a konferencián rám bízta.